A lézeres szemműtétek után minden embernek szemcseppeket kell használnia, hogy megfelelően meggyógyuljon a szemük a műtét után. Ettől többen tartanak, és félnek, hogy a szemükhöz közelítsenek bármivel is. Szeretném bemutatni a szemcseppentés helyes menetét egy pár lépésben. Első lépés, mindig alaposan mossunk kezet, mielőtt a szemünkhöz nyúlnánk. Második lépés, a szemcsepp kupakját távolítsuk el, és a rögzítő gyűrűt is vegyük le, nehogy véletlenül a szemünkbe essen a cseppentés során. Harmadik lépés, húzzuk lefelé az alsó szemhéjunkat, és felfele tekintés közben egy csepp szemcseppet juttassunk a szemünkbe. Vigyázzunk, hogy a cseppentő tartály feje ne érjen a szemünkhöz. Negyedik lépés, tartsuk pár másodpercig lehunyva a szemünket, hogy a szemcsepp hatóanyagai be tudjanak szívódni. Ne izguljunk, ha esetleg több szemcsepp került volna be a szemünkbe, hiszen a fölösleget úgyse tudja a szemünk tárolni, ki fog oldalt folyni, ezt egy tiszta papírzsebkendővel itassuk fel. Ötödik lépés, ezután a másik szemén is ismételje meg a cseppentést. A lézeres szemműtétek után két különböző szemcseppet is használnak a pácienseink, ezért mindenképpen a két cseppentés között 10 percnek el kell telnie, hogy a hatóanyagok megfelelően tudjanak felszívódni. A számítógép előtt dolgozó emberek többségének van szemszárasság panasza, ilyenkor javasoljuk a műköny használatát. A műköny cseppentési folyamata is ugyanez.